Tortuga, hiszen eseménydúsan telt ez az év számukra. Itt is van már velünk Hegyi Ábel, köszöntelek szeretettel. Sziasztok. Picit kanyarodjunk vissza az év kezdetére, hiszen már a dalban indítottatok, és nagyon izgalmas időszak volt számotokra. Igen, most ez a második dalunk volt, ebbe az év ugye nem indultunk, de már kicsit kezdett ilyen szokásra válni, úgyhogy hát arról igazából annyit tudok mondani, hogy mindig egy nagy lehetőség ez az egész, az, hogy nagyon sok ember lát minket, és ami a legfontosabb, hogy ott született egy olyan dalunk, a Csak te vagy, ami a dalos fellépés nélkül nem valósult volna meg, ugyanis ott barátkoztunk össze a fúvós srácokkal, Koi Gergővel és Ádám Kristóffal, illetve két vokalista csajjal, és ebből a koprodukcióból született meg a Csak te vagy Csupán című számunk. Úgyhogy emiatt még fontosabb mérföldkőnek tartjuk ezt a dalos szereplést. A Csak te vagy pedig egy nagyon különleges dalszámotokra, hiszen most felkerült a Petőfi Rádiónak egy olyan listájába, ahol világszámokat tartanak számon, egy top 40-ről van szó, és 31. helyről indítottatok, most pedig már 21. helyen van ez a dal. Fantasztikus a siker, milyen érzés számotokra? Hát amúgy nagyon meglepő, és pont ettől ilyen édes, mert nem számítottunk erre, és ugyanek volt egy premierje már hamarabb, és most újra bekerült decemberbe a dal, úgyhogy így igazából teljesen váratlanul ért minket, hogy elkezdték orba-szájba játszani, úgyhogy tényleg nem, ez igazából nekünk kicsit ilyen álom volt, hogy de jó lenne bekerülni egy ilyen rádiós rotációba, és most ezt megkaptuk, úgyhogy tényleg nagyon hálásak vagyunk a sorsnak, illetve a szerkesztőknek, hogy betettek minket. Igen, egyébként érdekes, én is jártam így pont az elmúlt napokban, hogy bekapcsoltam pont a rádiót az autóban, és a ti számotok ment, és nagyon jó volt ezt hallani, tényleg nagyon klassz volt, és ezen kívül is nagyon eseménydús volt azért ez az év számotokra, rengeteget koncerteztetek. Hát nagyon sok az, igen, amúgy ezt a dal írás mellett ezt a részét élvezzük a legjobban, végig toltuk az egész nyarat, főleg ezekben a hát bezárt időszakokban ez tényleg egy ilyen felüdülés az, hogy kimehettünk és emberek közé mehettünk, illetve az ősz is a Junkies-zal nyomtunk egy jó kis turnét, úgyhogy tényleg hálásak vagyunk az égnek, hogy el tudtunk menni és játszhatunk. Reméljük, hogy ez a továbbiakban is folytatódni fog és valószínűleg fog is, mert februártól újraindul a Tortuga turnébusza. Egyébként a legutóbbi koncertetek Nyíregyházán volt, és nagyon jó volt a hangulat. Milyen érzés nyíregyházi közönségnek játszani itthon? Hát a legjobb egyébként. Volt egy vidoros bulink nyáron, tehát arra tényleg azt mondom, hogy talán a legnagyobb koncertélmény, amit valaha átéltem így a zenekarral. Igazából nagyon árad az emberekből a szeretet, úgyhogy tényleg itt azért érezzük, hogy ez hazai pálya, úgyhogy reméljük, hogy nagyon sokáig tudjuk szórakoztatni a nyíregyházi embereket. És mik jönnek még? Milyen koncertek várnak rátok? Most lesz egy Barba Negrás bulink, és előtte egy Veszprém, február 11 és 12, ez így egybe. Ezt nagyon várjuk, mert a Hooligans-szel fogunk a húrok közé csapni, és velük is elég jó a viszony, úgyhogy ez egy elég vérbő buli lesz, úgyhogy mindenkit arra buzdítok, hogy jöjjön el és nézzen meg minket. És hogy fog még telni számotokra a következő időszak, ha jól tudom, dalírás is van tervben? Igen, egyébként március körülre mindenképpen ki akarjuk hozni a lemezt, amit mindig ígérgetünk, csak volt egy-két dolog, ami miatt kicsit csúsztunk, de most ebbe a hónapban vagy a következő hónapban felvesszük a dalokat, már nagyrészt készen vannak, és tavasz legelején most már biztos, hogy az emberek a kezükbe foghatják, illetve a virtuális térben is meghallgathatják az új lemezünket. Ugye több dal is van már kiülve, ami felkerül majd erre a lemezre. Mik lesznek azok? A Csak te vagy is rajta lesz a Törnek az ablakok, a Pénzeszsák is rajta lesz, a Kérlek is, a Love Story, ez azt hiszem ennyi, de a többi az újdonság lesz, úgyhogy tényleg bőven fog új dalokat tartalmazni a korong, úgyhogy mindenkit arra biztatok, hogy majd vegyen meg, vagy hallgasson meg, tényleg szerintem tetszeni fog azoknak, akik eddig szerették a zenekart. Nekem a Törnek az ablakok egyébként az egyik személyes kedvencem, és nagyon érdekes, hogy Nyíregyházán forgattátok a videóklipet hozzá, ami nagyon klasszul sikerült. Igen, az egy maradandó élmény volt, mert mínusz 10 fokban egy fűtetlen épületbe szakadt nadrágból elég kemény forgatni, de az a legpozitívabb a klip mellett, hogy nem kaptunk tüdőgyulladást. Egyébként tényleg egy kész csoda, mert annyira tényleg olyan hideg volt, meg mostanák voltak a körülmények, de így is az, hogy beengedtek minket oda, az nagy lehetőség volt, és szerintem ugye ezt Sankáig csinálták, és szerintem teljes mértékben visszaadták Horvival azt a képi világot, ami a dalhoz illik.
Igen, a Csak te vagy pedig egy tényleg nagyon szépen megkomponált videóklip, egy gyönyörű környezetben, gyönyörű szereplőkkel, úgyhogy tényleg nagyon klassz lett, és hát nem véletlenül lett ennyire sikeres a klip is. Igen, egyébként, és azt, ott tényleg az a féle lazaság jön át, meg az a felszabadultság abban a klipben, amit akkor is éreztünk, tehát ez egy tényleg nagyon jó nap volt, ott összegyűltünk mindannyian, akik részt vettek a dalnak a elkészítésében, és tényleg elengedtük fülünket, farkunkat, és élveztük azt, hogy szerepeltünk ebbe abba a szép tájba, úgyhogy tényleg nagyon király volt. Annyit árulj még el nekünk kulisszatitokként, hogy milyen dalok vannak most készülőben. Kicsit lirikusabb hangulatú, vagy inkább a törőzúzós, tortugás stílusú? Hát most megint ez ilyen, ahogy szoktuk, egyveleg. Van tényleg egy, hát talán még a pénzeszsáknál egy kicsit keményebb dalunk, az egy ilyen atomháborúról szóló dal, de emellett viszont van lirikusabb is, szóval megint így egy ilyen nagy olvasztó tége, ahogy szoktunk lenni, mindenféle dal van. A szövegeket egyébként te írod. Hogy szoktál szöveget írni? Otthoni közegben inkább, vagy mondjuk együtt a srácokkal? Hát össze-vissza egyébként. Valamikor próbán ugrik be, tényleg nem nagyon tudok erre válaszolni, mert van olyan, hogy például egy adott dalra írok egy szöveget, és akkor együtt sokszor, hogy rápászítjuk a zenére, tehát hogy így van, hogy ott formálom, és akkor többek is mondják, hogy fú, ez, nem vegyek el egy szótagot, mindig ez a legnagyobb, amikor van nekem egy kedves pársor, amit én benne tennék, de a zenét meg üti, és ilyenkor nyilván itt nekem ilyenkor úgy érzem, hogy na most ezt én nagyon beletenném, de amúgy meg igazuk van abban, hogy maga a zeneműbe az nem tenne jót neki, úgyhogy igazából itt szokott menni egy-két ilyen kis farigcsálás, de attól függetlenül mindig megtaláljuk azt, amit együtt a legjobbnak gondolunk. Hát izgatottan várjuk akkor a következő dalokat, a koncertekhez pedig fantasztikus hangulatot kívánunk nektek. Köszönjük, és mindenkit várunk szeretettel. Köszönjük szépen, hogy itt voltál velünk.